Ez itt Bhaktapur, a királyi város. Azért jöttünk ide Katmandúból, hogy megnézzük a helyi életet. De a nap végére a legnagyobb leckét nem a látványosságok adták, hanem egy vadidegen ember alázata. Visszafelé egy elképesztően lepattant taxiért értünk. Útközben a dugóban állva szegény emberek kezdtek el kéregetni az autó mellett. És ekkor láttunk valami olyat, ami teljesen megváltoztatta a napunkat. Ez a szegény fillérekért dolgozó taxis a saját kevéséből adott a nála is szegényebbeknek. Ezután beülünk egy helyi kifőzdébe, belevetjük magunkat a kaotikus forgatagba, ahol mindenki össze-vissza közlekedik. És a végén kipróbáljuk a furcsa, de annál is inkább érdekes helyi buszos közlekedést. Sziasztok, namaste! Sziasztok, namaste! Üdv innen Katmandúból! Most megnézzük, hogy mennyiért lehet egy motort kibérelni, és hogyha egyeznek az elképzeléseinkkel a dolgok, akkor motorral fogunk menni a közeli kisvárosba, ami nagyon-nagyon szép, kicsi bepillantást nyerünk a mindennapokba, úgyhogy tartsatok ma velünk. Egy jó kis hotelt foglaltunk itt a belvárosban, olyan, hogy van itt egy ilyen nagy udvar, és ott hátul van a hotel, tehát az utca zajából igazából semmit nem hallani, ez egy kis oázis, úgyhogy ajánlom figyelmetekbe ezt a hotelt, majd nézzetek rá. Nekünk nem ez volt az első helyünk, viszont teljesen meg vagyunk most már elégedve ezzel, ezért merem nektek ajánlani. Átjöttünk egy másik céghez, csak kíváncsiságból megkérdeztük, hogy van, vagy van neki jobb motorja, ami automatátos. Hát volt neki, és hát majdnem elhoztuk. Azt akarta, hogy hagyjuk ott az egyikünk útlevelét. Hát mi az útlevelet nem adjuk oda senkinek, nem adjuk ki a kezünkből. Ti se adjátok ki soha az útlevelet. Anélkül nem volt lehetséges ez a bérlés, úgyhogy most megyünk tovább, és akkor megnézzünk még egy helyet. Ha ott se passzol, akkor meg megyünk taxival. Ennyi. Can give you this one, like a biscuit, okay? Volt itt a 4. bérlőnél egy srác, aki hát erősen vitatkozott a kiadóval, hiszen depozitként az útlevelét adta le. Volt problémája neki a motorral, hiszen tönkrement neki a kuplungja, úgy tolta ide-vissza, és nem akarta a bérlő neki visszaadni az útlevelét, pénzt követelt. És valószínűleg, hogy ez az oka annak, hogy nem pénzdepozitot akarnak, hanem útlevelet. Úgyhogy mi ebbe a játékba nem megyünk bele. Szóval, ha pénz van nálunk, azt tudunk hagyni, de az, hogy mi nekünk veszélyeztessék azt, hogy el tudjuk hagyni majd Katmandut, meg eredetileg is, hát miért adnám ki a kezemből az útlevelet, ilyenben mi nem megyünk bele. Ez a scooterbérlés nem jött be, mert mindenkinek az útlevelünk kellett. Az InDrive applikáció segítségével hívunk egy taxit, és vele fogjuk elvitetni magunkat. Eléggé kisétáltunk a városból, és hogyha már itt vagyunk, akkor mutatunk nektek még valamit, mégpedig azt a kaszinót, ahol elfogták a híres sorozatgyilkost, akit csak úgy emlegetnek, hogy a kígyó, és talán még a börtön is közel van, ahol elég sokáig raboskodott, aztán pedig végül szabadon engedték egészségügyi okok miatt, és hát a mai napig szabadon van, de nagyon sokáig itt is tevékenykedett a városban. Megérkeztünk az egykori legnagyobb kaszinó épületéhez, ami most már hotelként funkcionál, de egykor ez volt a leghíresebb kaszinó, és legnagyobb ebben a városban, és hát ide jött játszani a híres sorozatgyilkos, vagy hírhedt sorozatgyilkos, Charles Sobhraj. Elköltötte a pénzét, felismerte őt egy újságíró 2003-ban, és amikor kijött, akkor már várták őt a rendőrök, és itt tartóztatták le. Hát igen, évtizedekig menekült, azt hitte, hogy érinthetetlen. Aztán nagyon sokáig raboskodott a közeli börtönben, ahogy már említettem, és végül egészségügyi okokra hivatkozva szabadon engedték, és hogyha jól tudom, de hogyha tévedek, akkor írjátok meg ide kommentben, de hogyha jól tudom, akkor jelenleg is Párizsban él. A szülei vietnámi és indiai emberkék voltak, a hölgyemény pedig, akivel nagyon sokáig menekült, őt Marinak hívták, és állítólag nem tudott sok mindenről, amit ez a
férfiú művelt ott mellette, hogy kábítgatta az embereket, meg ellopta a pénzét. Hát ezt a részét kétlem a dolognak, hiszen szerintem azért már ugye vége felé tisztázódott benne is, hogy miket művel, és végül is ő is volt az egyik tanú, aki beköpte a rendőröknél, és hát őt is lecsukták, aztán végül pedig hát a börtönben halt meg, mert rákos volt, úgyhogy utolérte a végzete. Namaste. Megjött az autó. That was fast, sir. Namaste. Going to Bhaktapur is right? Yes. Bhaktapur. Ahogy beléptünk Bhaktapur városába, ebbe a régi királyi városba, itt nem felhőkarcolók fogadtak minket, hanem több száz éves téglaépületek, faragott faerkélyekkel, faajtókkal, amik csodálatosak. Minden sarkon egy templom vagy egy szentély található, mint itt is. És most ezeket az utcákat fogjuk felfedezni, meg fogjuk nektek mutatni, hogy hogy is néz ki az egyik legrégebbi királyi város itt Nepálban. Ez Bhaktapur egyik legkülönlegesebb tere, ezért kezdtünk itt. Itt szárítják a napon az agyagedényeket, ugyanúgy, ahogy több száz évvel ezelőtt is tették, kézzel készültek, és a bádogtetők alatt pedig ott vannak a mesteremberek is, akik éppen az agyagedényeket formálják. És akkor itt vannak a kemencék, ahol kiégetik ezeket az agyagedényeket. Ott lehet is látni, hogy jól be van pakolva, nincs egy szabad hely se. És itt bármelyik kis ilyen utcácskába belépünk a térről, mindenhol kerámiát árulnak, különböző díszeket, és ott hátul is agyagoznak. Én szerintem tényleg több száz évet visszarepültünk az időben, annyira jó itt lenni. Megint megkérdezték, hogy akarunk-e agyagozni, meg hogy honnan jöttünk, és akkor mondja itt a kis hölgy, hogy mi vagyunk az elsők, akik Magyarországról járnak itt. Azt is el tudom képzelni, hiszen nem hiszem, hogy sokan így Bhaktapurba ellátogatnak. Én annyira szeretem az ilyen helyeket, ahol kevés a turista, tényleg csak ugye a helyiekkel vagyunk együtt. Oh, thank you, thank you. Az itt megtalálható építészeti stílusról már beszéltünk nektek, amikor Katmanduban voltunk. Ez az úgynevezett Newari építészet, ami a Katmandu völgyére jellemző. Látjátok, hogy minél díszesebb egy ház, annál több pénze van az illetőnek, aki ott lakik, tehát ez egy ilyen státuszszimbólum, minél díszesebb, minél több fafaragás található rajta, és ez jellemző erre a stílusra a tégla és a fa kompozíciója. És én már erre figyelmes lettem, mikor jöttünk befele a taxival, hogy milyen alacsonyan vannak az alagsorban az üzletek, illetve milyen kis picikék az ajtók. Nézzétek meg, hogy a Merci odaáll az ajtó mellé, és konkrétan a fejfa, tehát a teteje, az a feje tetejéig ér. Szóval ilyen kis picike ajtók vannak itt. Na, ilyet még nem láttam amúgy sehol sem, hogy ezeket a szép ilyen kis fafaragmányokat is meg lehet vásárolni fali dísznek. Nagyon szépek. Szóval nézzétek csak meg, hogy ilyen kis picike kis üzletek vannak, és akkor itt googolnak az üzlet előtt. Szóval ha be akarsz venni, akkor igencsak le kell, hogy hajtsd a fejedet, mert tényleg nagyon kis picike ajtók vannak, és nem csak ott, hanem itt is. És akkor itt is úgy volt, mint mindenhol régen, hogy alul volt az üzlet, és fölötte pedig laktak. Általában ezek a Newari építészeti stílushoz tartozó házak 3-5 emeletesek voltak, mivel kevés volt a hely, és ezért itt is felfele gyarapodott az épület, nem széltébe, hanem felfele építkeztek. Milyen sok gyömbért árulnak itt, és nem ez az első bácsi, aki ezt a gyömbért árulja. Nagyon sok gyömbér van itt, egészségesen élnek az emberek, imádják használni ezt a konyhában. Itt vannak a tyúkok a ketrecbe, megmondod a néninek, hogy melyik tyúkot szeretnéd, beteszi a csárba, leméri, és akkor haza tudod vinni. Szegények, hát nincsenek jól tartva. Hát nagyon nincsenek. Ennyi. Azt mondja a Merci, hogy itt is vannak, ezek még lesincsenek a meleg elől takarva. És igaza van. Egymást csipkedik már. Letakarta a mami. Lehet meghallotta, hogy kifogásoljuk a takarást. Frozen in a silent stream from Durbar Square beneath the morning sun to the quiet corners when the day is done. Feel a deep peace
face upon the sacred stone, the greatest beauty that the past has known. Meg is érkeztünk a Taumadi Square-re. Ez itt mögöttem a tér egyik legszebb látnivalója, a Nyatapola templom, ami 1702-ben épült, és egyetlen földrengés sem tudta elpusztítani, olyan stabilan áll itt. Látjátok, hogy 5 szint van, és minden egyes szint egy elemet jelképez. Föld, a víz, a tűz, a levegő és az ég. A lépcsőn pedig állnak a lépcső őrzői, elől vannak az erős emberek, aztán az elefántok, oroszlán, griffek és az istenek. Azért maradt meg, mert nagyon speciális az építési stílusa, masszív alapokra épült, és rugalmas a szerkezete. Ezért nem tudta egyetlen földrengés sem elpusztítani. Az előbb láttuk, hogy jött egy srác, levette a cipőjét ott a lépcsők előtt, és elvett onnan valamit. Az a valami, az egy adomány volt, egy már megszentelt adomány, ami lehet virág, rizs, vagy egyéb ilyen kis apróság. Tehát ezek a dolgok meg vannak szentelve. Elmondott egy imát gyorsan, a fejére tette, és így ezáltal átszállt rá az áldás a megszentelt adományról, és továbbállt. Ez a tér, ahol jelenleg állunk, a Durbar Square, ami egyszerűen csak annyit jelent, hogy királyi palota, mert ez a tér volt a hatalom központja. Itt éltek és uralkodtak a királyok, és ami elsőre feltűnik, az a rengeteg templom és a részletek, minden egyes faoszlop, erkély és díszítés kézzel készült, és több száz éves mesterséget őriz. Ez maga a városnak a központja, ahol ma is zajlik az élet, és itt lenni már önmagában egy időutazás nekünk. Olyan jó itt, csak csatangolni ezeken a kis téglával kirakott utcákon. The sun is low across the valley wide. We watch the water of Narayani glide. The green plains open under open skies, where the true beauty of Nepal lies. We stop the call, we step into the breeze to capture magic through the forest trees. Take a photo, freeze the golden light before the day turns softly into. Elég rossz állapotban van ez az épület, és annak ellenére itt élnek és árulják a portékáikat. Ez itt pedig a Dattatreya templom, még mindig Bhaktapurban, és egy hatalmas nagy téren áll, kevésbé zsúfolt, mint a Durbar tér, ezért is lehet átvenni a hely szellemiségét, amennyiben nem jön annyi robogós. És az a legenda, az a mendemonda járja, hogy ezt a templomot egyetlen fa törzséből faragták ki és készítették el, ami már önmagában is hihetetlen. Azért is különleges ez a templom, hiszen Dattatrejának van szentelve, ami 3 istennek az erejét egyesíti, méghozzá Sivájét, Brahmájét és Visnujét. És itt a téren rengeteg peacock window található, amik ezek a kis kitekintő kis erkélyecskék, nyithatóak ugye a nyílások, és akkor ott lehet így kikukucskálni és nézni, hogy mi történik itt. Namaste. Most elindultunk vissza Katmandu irányába, mert szerintem amit akartunk, azt megnéztünk itt, viszont ott estére van egy programunk, amit ti már láttatok az egyik videóban. Nagyon normális amúgy a sofőr, nagyon figyelmes, észrevette, hogy becsap a húzat, és rögtön félreállt és felhúzta, mert ilyen kis riglivel lehet az ablakot felhúzni. Hát szegény, ahogy nincs neki pénze, de nem az számít. Ilyen autóval kell járnia, mert erre telik neki. Sokszor gyerekek árulják a portékát, és hogyha
pénzt kapnak érte, vagy hogyha kéregetnek és pénzt kapnak érte, akkor úgymond vérszemet kapnak, és nem mennek el az iskolába. De ez nem csak erre az országra igaz, hanem ugyanúgy mondjuk Vietnámra is igaz volt, hogy ha tényleg gyereket látunk mi is, aki kéreget, akkor nem pénzt szoktunk adni, hanem inkább kaját, vagy valami pipere cuccot, ami éppen van nálunk, és általánosságban annak is nagyon örülnek. De szerintem ez fontos, hogy igenis ők is menjenek el az iskolába, és ne az legyen, hogy pénzt kapnak, és amiatt nem fognak járni iskolába, úgymond tanulatlanok lesznek. Okay, so 6 and some extra for you. Thank you so much, okay? Thank you so much. I will get out on the other side. It's okay. It's okay. Thank you. Namaste. Namaste. Szóval srácok, láttuk, hogy a még szegényebbeken ő, mint szegény ember segített, amikor megálltunk ott a lámpánál, és hát úgy gondoltuk, hogy jót ad helyébe, jót várjon. Ebbe az étterembe megyünk, ami itt van a másik oldalon. Ez egy nagyon-nagyon helyi hely. Namaste. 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 Is the restaurant here on the back side? Okay. Namaste. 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 Ez nagyon-nagyon-nagyon-nagyon Ez helyi. nagyon helyi? Ez nagyon helyi. Itt van hátul a konyha, és itt van ez a tanduri kemence. Namaste! És itt sütik a nánt. Yes! Thank you so much! Szóval itt sütik ki majd a nánt, illetve az egyéb finomságokat. Nagyon kíváncsiak vagyunk rá. Az értékelések alapján itt az egyik legjobb a nán és a röti, és ezeket fogjuk most megkóstolni. Kíváncsiak vagyunk rá, hogy milyen az eddigiekhez képest. Ugye meglátjuk. Finom egyébként, jól meg van csinálva. Finom, friss. Ez meg a roti. Az ilyen vietnámi, nagyon lapos kenyér. Mi az a török lapos kenyérhez ilyen, ahhoz tudnám hozzá hasonlítani. Befejeztük az evést, megyünk egy kicsit, sétálunk még itt a városba. Itt pedig mogyorot pörköl a néni. Annyira ilyen furcsa szagok keverednek az utcán, nem azt mondom, hogy büdös. Ilyen pinceszakhoz tudnám hasonlítani. Viszont ilyen hentest még itt nem láttam Katmanduba sem, meg Nepálba se, hogy rendes hűtőpultból árulja a húst, hanem mindenhol csak így ki van téve, és akkor hagy szóljon. Ez az első olyan hentes, ahol hűtőbe tárolják a húsit. Na itt például így van kitéve a csirke, mellette meg ez szerintem sertéshús. És ilyen kis zugokba itt dolgozgatnak. Közben megjönnek, ilyen távolságra tőled. Itt egy nagyobb tér. Srác árulja a gyümölcsöt, viszi a biciklivel. Gondolja, hogy így nagyobb lesz a forgalma, hogyha csak nem egy helyen áll, hanem megy közbe. Valaki gázpalackkal biciklizik. Mi most itt vagyunk a tűzoltócsap meg a betonoszlop mögött. Itt biztonságban vagyunk, igen. Közben itt forgalmi dugó van. Kikavarodtunk a káoszból, de még ebbe a kis utcába is nagyon vadul közlekednek. Nem az a baj, hogy jönnek, hanem hogy nagyon-nagyon gyorsan, és hogy majdnem egymástól is pár milliméterek választják el hogy az ütközéstől a motorosokat.
Úgyhogy ja, elég durva a közlekedés. Erre egyenesen kimegyünk a Bagmati folyó partjához, mert oda tartunk egy esti szertartásra, amit ti már láttatok az egyik videóban, úgyhogy ezt nem fogom beletenni. Viszont az odajutás az szerintem elég érdekes. Minden pillanat érdekes itt szerintem, ami ebben a városban zajlik. Nem unalmas. Egyáltalán nem. Erre a tákolmányra lettünk figyelmesek, hogy miért van itt az út közepén, aztán kigugliztam, és ez egy radszekér, amit a közeli fesztiválra készítettek el a nepáliak. Több helyen is megtalálható ez Nepál szerte. Hogyha visszaemlékeztek a mai videónkba, akkor ugyanilyen szekérhez már készítették a faanyagot ott Bhaktapurban, és ott nem tudtuk még, hogy mit készítenek. Hát ezt készítik el, és azért különleges ez a szekér azon kívül, hogy hatalmas nagy kerekei vannak, hogy kötéllel és fával, illetve ékekkel építették ezt össze. Egyetlen egy szög sem található meg benne, és a legtetejére a fesztivál alatt, ami több napon keresztül tart, az istenség szobrát szokták feltenni, és ezt emberek tolják, illetve húzzák körbe a városba, jelen esetben itt Katmanduba, és hatalmas nagy dobszóval, és káosz van, és énekelnek, és táncolnak, átszellemülnek. A kerekeken vannak hatalmas nagy szemek, amik ugyancsak az összetartozást és a spiritualitást hivatottak jelezni. Itt a helyi járat, és nagyon tele van. Nyomorognak benne az emberek. Még elől is ülnek hárman. Ez is helyi járat, ez a kis Suzuki. Ez is nagyon tele van. Hogy föl tudjon szállni. Kipróbáljuk a helyi közlekedést. Elvisznek minket a helyi járattal egy 50-esért kettőnket. Ez is egy élmény. A srác itt kint áll az ajtóba, és minden megállónál leugrik, és kiabálja, hogy hova megy a busz. Illetve, hogy mikor indulhat. Mit csinálunk most, Merci? Megálltunk tankolni. Nem hiszem el. Átmentünk az út túloldalára a motorosokon keresztül, és megálltunk tankolni. Most lökik tele 10 000-ére a buszt, hallod? Majd a kitolatásról leszek még én nagyon kíváncsi, ha? Hogy csapkodja a srác az busz oldalát. Mehetünk. Nagy oldalcsapkodások vannak, meg minden. Mindjárt jön a fiú. Na, most már el fogunk jutni akkor a templomig. A fiatal gyerekek viszik a buszt, hát? Szerintem ők ezt élvezik amúgy. Ők az utak császárai. Szembeforgalommal természetesen. Dupla záróvonal. Mit számít?
Na hát ez a buszozás tök jó buli volt. Én már mondtam a Tominak, hogy menjünk busszal, és végre kipróbálhattuk. Olyan volt, mint a filmekben. Így volt, tényleg mondta, és szerintem nagyon menő volt. Közben itt a nénik énekelnek. Találkozunk a következő részben, hogyha tetszett, akkor ne felejtsétek el lájkolni, iratkozzatok fel. És hogyha valami kérdésetek, vagy óhajatok, sóhajatok van, megjegyzésetek, akkor lent a komment szekcióba ezt tegyetek meg. Köszönjük! Namaste, ciao ciao, sziasztok!